Felröppentek a galambok Tiszafüreden, így hivatalosan is elindult a négy napos Tómék színes forgataga. Idén a jó idő bearanyozta a napot. Ételstandok, italárusok és szuvenírek csábították az érdeklődőket, miközben a hatalmas mezőgazdasági gépek felvonultak a rendezvényen, bemutatva ezzel a helyi agrárium jelentőségét. Kultúra, játék, szórakozás, a színpadon zenés fellépők formálták a fesztivál hangulatot, de a különböző játékok sem maradhattak el. Mindenki megtalálta a kedvére valót. Volt egy golyó csúszdacuc, amint csúszdáztam, meg a golyóban feküdtem. Ez meg a legjobb dolog volt, amit csináltam. Nagyon jól érezzük magunkat itt a gyerekekkel, mindig kiárunk. Nagyon jó a hangulat, zene van, minden van, kaja van, pia van. Ennél jobb nem lehet. A rendezvényt a Tiszató Fejlesztési Tanács és a Jászlóskun-Szolnok megyei önkormányzat ötlete alapján indították el 2018-ban, egyfajta hiánypótlásként a helyiek és a turisták számára. Több zenei fesztiválunk van, de ilyen típusú rendezvény nem volt, ahol bemutathatott egy kicsit az agrárium, a gasztronómia is, akár a népművészet, tehát tényleg többféle dolog. És úgy jött az ötlet, hogy akkor legyen egy ilyen Tómék, elsőnek Tómék névvel induló esemény, amelyen a mai évre, vagy erre az évre már a tiszatavi napokká bővült, és a szakmai konferencia, a gépkiállítás, állatsimogató, használat bemutató mellett már lényegében este koncertekkel is próbáljuk itt tartani az embereket, hogy négy napon át, aki idejön, szállást foglal, ha messziről jön, akkor tényleg tartalmasan tudjon kikapcsolódni. Tiszafüred nem csak tavasszal várja a látogatókat, mottójuk négy éjszakra hangolva. Így számos programot kínálnak a látogatóknak egész évben. Aki a Tómék programsorozatra nem jut el, nyugodtan válogathat a város rendezvény kínálatából az év bármely időszakában.